Sziasztok, Oszlánszky Attila vagyok, és az Echo horgászat következő részét, egy dunai horgászatot láthattok mai napon. Jelenleg a Árpád híd és a északi vasúti híd között horgászok a pesti oldalon. Egy ilyen vadvízi horgászat során nagyon nagy jelentősége van a helyválasztásnak. Igazából ez életem második horgászata a Dunán. Úgyhogy nem sok tapasztalatom van itt a Dunán, viszont mindenképpen az a lényege, meg azt olvastam, meg azt ajánlja a legtöbb ember, hogy ahol már horgásztak, ahol látszik, hogy mostanában horgásztak, ott elég nagy esély van halat fogni. Úgyhogy én is leültem egy ilyen helyre. Két féderbotot hoztam magammal, és a klasszikus féder technikával horgászok 120 g-os féderkosárral, és csontival, egyelőre csontival csalizok. Ősz van, szeptember második fele, így elsősorban málnában reménykedek. Szóval megmutatnám, milyen etetőanyaggal horgászok. Etetőanyagnak a speciál mix, sajtos paduc málna piros ízesítésű etetőanyagát kevertem be. Ez nem egy metód horgászat, szóval itt nem egy ilyen 20-30 dekát, hanem egy egész 1 kg etetőanyagot kevertem be, 450 forint, tehát simán eko áron van. Valamint kevertem hozzá Dovit márkájú angol morzsát, süllyedő vegyes angol morzsát. Persze nem ezt az összeset, ez már legalább 4 vagy 5 éves, tehát már bőven lejárt szerintem a szavatossága. Most nem fogom nektek kikeresni. 2017-ben járt le, ha jól olvasom. Teljesen mindegy, raktam bele egy olyan egy marékkal körülbelül. Persze ezt már bekeverés után kevertem hozzá. Valamint vettem ilyen topmixes márna aromát, ami 1000 forint ugyan, viszont annyira erős tömény illata van, hogy szerintem egy ilyen tubussal, tehát egy ilyen tubus 10-15 horgászatra biztosan elég, hogyha 1-1 kg etetőanyaghoz rakjuk hozzá. Néha-néha rakok a kosárba csontit, de az etetőanyaghoz nem kevertem hozzá. Úgyhogy igazából így horgászok. A első jó pár hal gép volt, sajnos, tehát elég gyakran ki kell venni, ellenőrizni, hogy nem-e gép van a csalin, a horgon, mert hiába ülünk mellette, hogyha a gép felvette, nagy kapás nem okoz, tehát gyakran észre se veszük. Az első értékelhető hal az egy viszonylag szép szilvaórú keszeg volt, aztán a második hal egy igencsak meglepő volt, már rögtön az elején, egy 2,5 kilós márnát sikerült fogni. De egy 2,5 kilós hal, beszéljünk egy pontyról, egy tóban az valamilyen fárasztással jár, viszont én még nem fogtam ekkora halat a Dunában, ugye ez a második horgászatom, és tehát elképesztő nagy élményt okoz, úgyhogy nem is tudom elképzelni, hogy milyen lenne egy 5 kilós. Hát remélem, hogy kiderül, de azért ahhoz elég nagy szerencse kell. Úgyhogy így horgászok, reggel van, erre szántam az egész napot, valószínűleg éjszakára is fogok maradni, majd meglátjuk, hogy mi lesz.
Délután 6 óra van. Délelőtt 10 óráig úgy volt kapás, viszont utána szinte abszolút megállt. A nap is kisütött, meleg lett, 20 fok feletti hőmérséklet volt. Aztán úgy megállt a víz teljesen, bár ez jellemző is, itt a Dunán is. Már amennyire én tudom. Aztán utána elmentem pergetni, és most visszajöttem, most 6 óra van. Egy kis info a délelőtről, összesen 4 darab mánát sikerült fognom. Abból egy márna, az igazából akkora volt, mint a tenyerem. Aztán volt egy olyan 80 dekás, egy olyan másfél kilós, meg egy olyan, hát az nem egy olyan, hanem azt mértem, az 2,5 kilós volt. Utána elmentem pergetni, aztán most visszajöttem, így 6 óra van, és ugyanezen a helyen vagyok, ahol reggel délelőtt voltam. Bedobtam a botokat, és mondhatni rögtön volt egy egész erőteljes húzós kapás, és éreztem, hogy nagy hal van rajta, de az utolsó pillanatban sajnos elvágta a damilt egy kő, valószínűleg belehúzta a kőbe itt a partnál. Itt sem minden fenékig telj fel a Dunán, hiába látjuk, hogy milyen szép halakat, meg mennyit fognak itt a budapesti szakaszon. Azért azzal számolni kell, hogy gép az rengeteg van, legalábbis jelenleg biztos. És igazából kapása nem nagyon látszik, viszont ha a spiccen pici ilyen rezgő rángatózások vannak néha-néha, akkor esélyes, hogy gép van rajta, akkor mindenképpen ki kell venni, megnézni, mert ha rajta van, akkor nyilván nem lesz másra kapás. Valamint a másik dolog, hogy a legtöbb helyen ugye ilyen sóderes vagy köves sziklás a partszakasz, aztán elég nagy eséllyel hagyhatjuk benne a szerelékünket, szakadhatunk be. Főleg, ha egy szebb hal ráakad, akkor erőteljesen botot fel az ég felé tartva húzni kell kifelé, hogy nehogy sikerüljön neki ráhúzni egy kőre a damilt, mert akkor rögtön eltépi, mint ahogy nekem az előbb sikerült. Tehát ez a partszakasz annyira nem vészes, én azt mondom. 2-3-szor azért sikerült nekem is beszakadni, de azért biztos van sokkal kellemetlenebb rész. Igazából a horgászati technikám ugyanaz, sajttal és csontival horgászok,
Sajttal fogtam a másfél kiló, ja nem, azzal a 80 dekás körül itt, meg most ezt a nagy kapást, ami sajnos nem lett meg, de biztos ez is márna volt. A többi halat azt csontival fogtam, ja, meg persze volt az első hal, az egy bagoly, egy szilvóru keszeg volt, meg volt egy bodorka is, meg jó pár kapás volt egyébként, volt aminek akasztani is kellett, de sajnos nem akadt, úgyhogy izgalmas peca van. Most készülök az éjszakára, kíváncsi leszek, hogy mi lesz. Valamint azt elfelejtettem, hogy fogtam egy olyan halat, amit még soha életemben, ez egy küllő volt, valószínűleg egy fenékjáró küllő. Nyilván nem volt nagy, ez egy védett hal, ha jól tudom. De azért mindenképpen kellemes meglepetés volt, legalább azt is láttam élőbe. Az a helyzet, hogy már 10 óra van. Sajnos nem sikerült semmit még fognom, viszont egyáltalán nem mondhatnám, hogy nincs kapás. Az a helyzet, hogy csontival már nem is próbálkozok, mert rengeteg ilyen belerántást tapasztaltam, aztán csak úgy vettem ki a szereléket, hogy nem volt csonti a horgon. Úgyhogy már csak sajttal csalizok, és nem egy, nem kettő, hát már legalább 3-4 halat sikerült akasztani, viszont azt vettem észre, hogy beljebb vannak, úgyhogy messzebbre kellett dobjak. Így vagy az lett a vége, hogy leakadtam és beszakadt, tehát belehúzta a hal valamibe, aztán meg is állt a szerelékbe, állt, aztán be kellett tépjem. Váltam egy picit vele, hogy hát ha kiviszi a hal belőle, de sajnos nem jött össze. Vagy az történt, hogy a part mellett ment el, úgyhogy nem tudom, hogy ennek mi az oka, pedig nem mondanám, hogy apró halak, mert elég darabosak lehettek, mert volt súlyuk, húztak rendesen, kapásuk is elég erőteljes volt. Úgyhogy kapás van, sajnos halat még nem sikerült így az este folyamán a vízből kiszedni, de próbálkozok vele továbbra is, sajnos már bosszankodtam nem keveset a beszakadt szerelékek miatt, aztán így a sötétben elég necces szerelgetni. Nem egy egyszerű dolog, meg elég idegölő. De majd meglátjuk. Úgy döntöttem, most ér véget ez a mai horgászat, vagyis már másnap van. A nagy mána kapások után, amik sajnos nem lettek meg, azóta fogtam egy kisebb márnát, és jó pár szép szilvóru keszeget. Úgyhogy szerencsére volt akció, nagy mána most nem jött. De semmi gond, jól éreztem magam, igazából nagyon jó peca volt ez a mai,
Már beszélni is alig van erőm, elég jól elfáradtam. Beszaggattam jó pár szereléket, már nincs kedvem kötögetni sem. Szóval pakolok lassan össze, aztán befejezem ezt a horgászatot. Ajánlom mindenkinek, hogy nézzen ki a budapesti Dunapartra, mert a parton való sétálás közben a lábunk alól lehet fogni szinte a szebbnél szebb halakat. Ennyi volt mára, sziasztok!